mai nap a tenyeres ütést fogjuk megtanulni, néhány ötletet adok hozzá, hogy lehet könnyen elsajátítani az ütőfogást. Helyezzük el az ütőt a talajra, és nyomjuk a tenyerünket egyszerűen a ütőnek a végéhez, méghozzá annyira, hogy a végéről egy picit az kezünk lógjon ki. Jó. És nyomjuk magunk elé az ütőt, a labda az pedig ez a leglassabb labda, úgynevezett play and stay játékban a leglassabb labda, ez a piros jelzésű labda, ebben fogunk játszani. A következőképpen a találati pont az a testünk előtt van, és nem lendítjük igazából az ütőt hátra, csak a találati pontnál egy picit megnyomjuk. A legkönnyebben lehet ezt kipróbálni a falnál. Tehát megmutatom a gyakorlatot, tehát magunk elé tartjuk az ütőt, és csak egyszerűen lendítés nélkül alulról fölfelé toljuk a labdát. Jó, próbáljátok ki! Kicsit mentek közelebb egymáshoz. Jó, nagyszerű. Jó, tovább lépünk. A következő az lesz, hogy már nem csak a találati pontban tartjuk, hanem egyszerűen süllyesztjük az ütőnket, tehát alulról fölfelé haladunk, tehát nem hátulról előre, hanem alulról fölfelé, és az ütőt a bal fülünkhöz visszük. Tehát gyakorlatilag az alkat és a csuklók között lévő nagyjából 90 fokos szög, ez megmarad végig, mert gyakori hiba, hogy a gyerekek vagy a kezdők a csuklójukkal lendítik rá a labdára az ütőjüket, tehát ezt elkerülendő, hogy az ütő párhuzamosan önmagával előre haladva érintse a labdát, alulról fölfelé, és behajlítjuk a könyökünket, és az ütés vége olyan, mintha a bal fülünknél mutatnánk, hogy mennyire szeretjük a saját ütőnket. Jó, megmutatom, hogy hogy néz ki. Jó, próbáljuk meg. Jó, bal fülnél fejezzük be. Balkezeseknek természetesen ez a jobb fül. A találati pont az a test előtt történik, és mindig alulról fölfelé emeljük a labdát. Szépen magunk előtt. A labda nem túl gyors, és ezzel lehetővé teszi azt, hogy mindig kontroll alatt tartsuk a labdát. Jó, a következő, és egyben harmadik gyakorlatunk az lesz, hogy most már nem a találati pontban tartjuk, nem is alulról fölfelé vezetjük csak, hanem most már egy nagy lendületet véve, egy köríven hátralendítve, magunk előtt találjuk el a labdát, és a befejezés ugyanúgy történik. Tehát a legelső feladatnál csak toltuk alulról a labdát, a másodiknál már kicsit emeltünk, és itt viszont már egy körös íves lendülettel magunk előtt találjuk el. Ennek a nehézsége az, hogyha késünk a lendületvételnél, akkor a találati pont sokszor nagyon közel kerül a testhez. Ez nyilvánvalóan minden játékosnak a kezdeti időben nehézséget jelent. Később viszont, amikor megtanuljuk a labda ívéhez való helyezkedést és a pontos lábmunkát, ez már nem okoz komolyabb gondot, és egyre gyorsabb labdáknál is elhelyezkedünk. Jobbra megmutatom tehát a gyakorlatot. Tehát egy teljes lendületet véve, fölülről a labda alá kerülve, fölfelé hozzuk az ütőnket, tehát az arcunk előtt visszük el, tehát hátra a labda alá került, és így hajtjuk végre. Jó, próbáljátok meg! Nagyszerű, köszönöm szépen! Andris, gyere, helyezkedj ide mellénk, adj ezt a labdát. Ha valakinek ez az ívképzés nehézséget okoz, ez egy könnyű gyakorlatot lehet csinálni, hogy ide teszem az ütőt, és te normálisan fogjad, úgy, és csináljál egy lendületvételt, vidd hátra az ütőnek, és ez alatt lendítsed meg az ütőlet, és vigyed ide a fülethez. Jó? Tehát még egyszer. Tehát fölülről úgy van. Tehát fölülről visszük az ütőt, megkerüljük a saját kitett ütőt, úgy van, és a fülünknél fejezzük. Jó, te is kipróbáld, no? Nézzük meg. Jó, tehát nálad így, az. Nem kell óriási kört csinálni, ezt kerüljed meg. Azaz, kicsit helyeztük hátrébb. Jó, ez túl
nagy, ez túl nagy. Ha valakinek ilyen óriási körzéseket csinálnak, akkor egy segítő eszköz lehet, hogy a labdát megfogjuk és betesszük a hóna alá. És ezt a hóna alól nem ejtheti el. Próbáljuk meg? Tehát fölviszed az ütődet, hátra viszed. Eljaj, tehát innen hátra visszük, és a fejecskéhez elő. Az, még egyszer. Az, még egyszer. Jó, tehát az a lényege, hogy nem a könyök körzésével megy el az idő, hanem az ütő fejének a fölfelé hátra, illetve lehelyezésével, és a labdát alulról előre forgatjuk. Tehát a pörgetés a modern tenisznek az alapütése, és a tenyeres ütés pedig az az játékelem, amelyet a játék folyamán nagyjából az ütések kétharmadát jelölik. Tehát minden ütésnél talán mondhatjuk azt, a legfontosabb a tenyeres ütés, ezt használjuk leggyakrabban, és talán lehet mondani azt, hogy a labda elgurításából, a vetés mozdulatból talán könnyen végrehajtható. Jó? Tehát most bemutatom még egyszer, az alapállásból a csukló nyitással indítunk, utána történik az ütőnek a hátravitele, magunk előtt történik a találat test előtt, és a labdát gyakorlatilag az ütő feje úgy pörgeti meg, mint egy ablaktörlő gyakorlatilag a kocsinak a szélvédőjét. Tehát a nyitott csukló semmiképpen nem mehet előre, hanem ez a nyitott csukló megmarad, és gyakorlatilag a talált pillanatában feszes, és utána elengedhető. Amikor már a versenyzőket látjuk, akkor azt látjuk, hogy a csukló gyorsítja a játékot, de ez nyilván a kezdőknél egy veszélyforrás, mert minél inkább forog az ütő a talált pillanatában, annál inkább a labdának a szórása oldalirányban nagy lehet. Tehát, hogyha összehasonlítjuk egy ilyen ütősíkkal való találatot egy 5 fokkal arrébb lévő találatnál, ez gyakorlatilag már az alapvonaltól az alapvonalig nagyjából 5 méteres különbséget jelent, tehát egyáltalán nem mindegy, hogy milyen szögben találjuk el labdát. Nyilván a tenisznél még inkább jellegzetes ez a golfnál, ahol egy egész pici ütővel még kisebb labdát és sokkal távolabb kell eltálni, tehát egyáltalán nem lényegtelen, hogy milyen szögbe találjuk el azt a labdát. Tehát a találati pont az a test előtt történik. Gondoljunk arra, hogy kicsi, apró, pici gyerekek milyen erősen tudják meglendíteni az ütőiket, ha maguk előtt találják el. Ha közel a testhez találják el, nyilvánvalóan ez sokkal kevésbé hatékony. Ennél a leghatékonyabb az, hogy a test tömegét előre visszük az ütésbe, tehát haladunk előre, illetve már a versenyzőknél látjuk azt, hogy terpeszállásból felugrás közben hajtják végre ezt a mozdulatot. Minél több energiát viszünk bele, annál inkább a test tömege, a láb és a lábnak az elrugaszkodása benne van, de az elején ne kerülj el a figyelmünket, a leglényegesebb az ütés biztonsága. Tehát próbáljuk még egyszer meg a falnál az ütögetést, próbáljunk néhány labdát úgy tartani, hogy a lehető legtöbb ideig tudja pattogtatni a fallal. A fal különben a legjobb ellenfél, meg legjobb partner, mert pontosan úgy jön tőle vissza a labda, ahogy ütöttük. Ha nagyon erősen ütöttük, akkor gyorsan jön vissza. Ha nagyon erősen rávettük a csuklónkat, akkor egyre messzebb megy tőlünk. Tehát aki már a falnál 10-15-öt tud ütni, az nyilvánvalóan már kontroll alatt tudja tartani a játékot, és ha a labda oldalirányba elmegy, az mindig jele annak, hogy a talált pillanatában a csukló elég laza volt. Tehát nehéz megérezni azt, hogy a talált pillanatában szorítsuk azt az ütőt erősebben, és gyakorlatilag olyan, mint hogy egy szivacsból kipréselnénk a vizet, megszorítjuk erősen, és utána pedig lazábbra engedjük. Ehhez ad segítséget mindig a szabad kéz, a jobbkezeseknél a bal kezesek jobb kéz, tehát mindig a kiinduló helyzet, a válszélességi terpesz, enyhén befelé néző lábfejekkel, magunk előtt tartjuk az ütőt, és amint érzékeljük, hogy a labda a tenyeres oldalra jön, akkor nem avval kezdjük az ütést, hogy hátra visszük az ütőt, hanem avval, hogy kinyitjuk. Tehát olyan ezzel hasonlatként, mint hogyha egy ajtót kinyitnánk magunk előtt, és akkor mennénk csak be a szobába, vagy egy könyvet fölnyitnánk. Tehát valakinek azt mondják, hogy foglaljon helyet. Tehát nyilván ezzel kezdődik a mozdulat, nem pedig abból, hogy föltépjük az ajtót, illetve hátralendítjük az ütőt. Az ütés biztonságát segíti elő,
hogy lassú labdával kezdünk gyakorolni, és most megpróbáljuk a következő kategóriával, a narancssárgával folytatni. Jó, kipróbáljuk, ez már egy gyorsabb labda már. Megnézzük, hogy a gyorsabb labdával, a narancssárgával mennyire sikeres ez a ütés, végrehajtás. Úgy van. Lehet látni még a gyerekeknél a lábmunka még nem annyira dinamikus, nem annyira jellemző, mint a felnőtteknél végrehajtáskor. De a találat szempontjából a legfontosabb az, hogy viszonylag lassú labdákkal kezdjük el. Ma már a modern versenytenisznek is a kezdése, még 10 éves kor előtt, az, hogy a fokozóan gyorsuló labdákhoz szokjanak hozzá a gyerekek, tehát 3 kategória, a piros, a narancssárga és a zöld labda után kerülnek csak a normál sárga labdákkal, kemény labdákkal a teljes pálya hosszúságában játékra. Tehát a falazás mindenkinek nagyon tudom ajánlani, a legjobb ellenfél, legjobb partner és pontos visszajelzés arra, hogy hogyan ütöttük meg ezt a labdát. A Play and Stay programnak a harmadik és leggyorsabb labdája már a zöld. Próbáljuk ezzel is egy néhány ütést végrehajtani. Jó, ez még azért nem annyira gyors, mint a sárga labda, de ez már lényegesen gyorsabb, mint az előző piros és narancssárga színű. Tehát a nehézség az, hogy ugyanazt a mozdulatot, ugyanazt a mozgássort kell kevesebb idő alatt végrehajtani, és mindez akkor lesz tökéletes, ha mindig a találati pont a test előtt van. Tehát nem a labda irányítja az ütésünket, hanem az ütés, illetve a lábmunka a helyezkedésünket. Tehát a helyezkedés olyan legyen, hogy a test előtt történjék a találat. Jó, az utolsó, és most már igazi nehézséget a valódi sárga labda okozza. Próbáljuk ki azt is. Arra figyeljetek, hogy kicsi legyen az ütés, tehát ne túl nagyokat üssetek, és próbáljátok közel a falhoz végrehajtani. Jó, ez nagyon nehéz, tehát itt már sokkal nehezebb, sokkal kevesebb idő marad áll rendelkezésre magunk előtt. Jó, adok egy másikat addig. Jó, magad előtt, próbáld el. Úgy van. Jó, ne legyen túl nagy a lendítés. Kisebb lendítéssel is. Törekedjünk addig, hogy végig a tenyeres oldalon maradjon. Ez egyáltalán nem könnyű, mert egy pici elfordulása a csuklónak, illetve az ütő szögének a döntése már is meghatározza azt, hogy a labda fölfelé megy, lefelé megy, illetve oldalirányba merre szórjuk az ütéseket.